Sziasztok, itt egy Lilla, és máma egy írka-firka füzetet fogok nektek bemutatni, amit rajzoltam bele. Nos, kezdjük is. Itt van né, ezt már nagyon régen kaptam, mikor is valamelyik karácsony, nem tudom, a keresztanyútól. Itt ilyen, ezek vannak, ilyen matricák, a tojban és valamikor, nem tudom, olyan 5 éves koromban. Oké, semmi. Itt a Mangle csika, a Toy csika, az valami más voltam, de azt hiszem, hogy ez gyönyörű lett. Aztán most rájöttem, miután máma ránéztem, hogy ez borzalom. Mert ezeket kis kromba még rajzoltam. Itt is a Mangle, az, nem az. De a Toy csika és a csika szelfizik. Na, ez már 2017-es hétben rajzoltam, azóta fejlődött a rajz. Tudja, Mangle, meg ilyen really like you, bla bla. Itt ilyen arcokat próbáltam rajzolni. Itt a Bendy, amik, de most következnek, amiket máma rajzoltam. Itt a Bendy. Itt a Becky, kugli fejle, kit érdekel. Bendy, Becky, meg akarja puszilni. Te Bendy hülye arcolhat. Mi az a szem? Mi az a szem? És mi az a száj? Te Bendy és ilyen izével rajzolva. És is rajzolok. Itt a Becky. Itt már rajzoltam neki hajacskát is. Na, itt van az egyik LP-esem, ezt is máma rajzoltam le. Várjatok. Igen. Masnika. Igen, rajzoltam, csak nem színeztem ki, na most jönnek a színezettek. Várj. Itt van az ember rajz karakterem. Az emberi. Nem így nézek ki, valójában. Nem ilyen nagy a hajam, mert nincsen ilyen ruhám. Na, itt a FNAF-os karakterem. Így néz ki. Hogy a rajz karakterem. És ilyen izés, hogyan mondják. Ha ismeritek az ilyen szenzizét, az ilyen erőivel. Na, itt az LP-s karakterem, az ilyen neonnal színeztem ki, és ilyen állva van. Na, itt a Minda, majdnem úgy az Ennard lányként, csak úgy Minda. Na, itt az Ennard, ezeket előbb színeztem ki. Itt ezek a Mateo, szerelmes lettem az Ennardba. Itt a Circus Baby, ott még a izébizék. Itt a Ballőr és a Minilinik. Funtime Foxy, másképpen Mangle. Vagy mi úgy szoktuk szólítani a lányka a Mangle. Itt a Jufik, minden. És még a Funtime Freddy és Bombon és a Bonnet. És ennyi lett volna ez a kis videó. Szóval remélem, hogy tetszett. Sziasztok!